Állandó suhogó nyársfa jövőre. Az idén senki ne érdeklődjön. Csak jövőbe. S ha pedig hiányoznak a nagy telek nektek, s nálatok felé sincsen már annyira nagy hó, mint ahogy az öregek mesélik, hogy régen milyenek voltak, hogy ideiglenesen iglukból laktak, mert a házakat bélepte a hó, vagy hogy a kapu tetején jártak, akkora havak voltak, vagy vájatokat csináltak egymáshoz a hóból, s a vonat egy sitalpakon közlekedett, s a kutyák egy szánkon kárgatték a medvét, stb. Akkor vegyetek havat. Ezt elneken leleményesen árulni szokták, mindjárt feljön biztos a szezonja, csak éppen havazzon le. Eladó korai hó, vagy csere gabona félére. Jó, még cserélni is lehet gabonára, mondjuk most pont disznópestis miatt itt megyén belül nálunk cserélni se lehet gabonát, se disznót se lehet venni, azt hiszem december nem tudom hányadikáig. Hát igen, jó a karácsony, meg kell nyomorítani az embereket.